Sziasztok gyerekek, én Attila vagyok, és ez a videó arról fog szólni, hogy boldog új évet szeretnék nektek kívánni. Igen, 2016 van idáig, és eljutottunk. Következő videóra szerintem holnap lehet számítani, mert most éppen nálunk Pilisen 1 óra 57 van, gyerekek. Szóval nem annyira szeretnék most itt nagyban videózni. Ja, szóval, hogy boldog új évet szerettem volna kívánni, és ennyi. Köszönöm szépen a figyelmet. Ja, elfelejtettem. Írjátok meg majd kommentbe, hogy milyen videót szeretnétek, azaz legyen-e videó a nézőkkel. 2016 év alkalmából egy videót tervezek a nézőkkel, aki szeretne jönni, és majd egy live-ot is, hogyha meg lesz a 20 feliratkozó. Köszönöm szépen a figyelmet, én Attila voltam, sziasztok és boldog új évet!